Sadolni Ádám által elítélt egyesület tagja. Különleges egyéniséget köszönhetünk itt ma, aki 91 éves. Még eddig, hát már én amióta csak létezik a szavaló verseny, szervezem és rendezem, még 91 éves nyugdíjas ezen a versenyen nem köszöntöttük. Ez egy különleges alkalom számunkra, és meg egy különleges kedves ajándékot is kap a könyvnek. Köszönjük! Arany János, Tetemre hibás. Zavar még egyszer, ugye? Milyen erdő? Arany János, Tetemrémás. A radványi sötét erdőben halva találta Bárci Benőt. Hosszú hegyes tőr ifjú szívében, én bizonyság Isten előtt, gyilkos erőszak ölte meg őt. Kastélyát vitette föl atya, ott vetevék a hűs palotán, ki se terítheti, meg se mosatja. Vérben a volt nap-nap után, hever egyszerű ragatalan. Állata őrzeni négy alabárost, lélek az ajtón se be, se ki. Hát ha az anyja, szép húga, már most jönne siratni. Vissza neki, jaj ki parancsom élve szegény. Folytva teremről rejti teremre halk zokogását asszonyi búr. Maga pecséttel hívja Tetemre, kit szemre vesz őként sanda gyanú. Legyen a sebvérzése tanú. A palotát felé fekete kosztó, néli merén sem sütöd a nap. Áll a Tetemnél tiszti borosztó, gyertya, feszület, kánoni pap, sárga viaszfén nyughelye kap. Jöjjenek úgy hát ellenségi, ha voltak. Jő, kit az apja rendre nevez. Hiába, nem indul sebbe a holtnak, állva fejénél, az vagy emez, gyilkosa hát nem ez. Újra nem ez. Hát ki? Riadszor Bárci sötétem. Bosszulatlan nem fejezősi vér. Ide a gyilkost várva várom, az önöm szívemig ér. Mindenki gyanús nekem, aki él. Jöjjenek, hogyha ellenségi a voltak. Jő, itt az apja rendre nevez. Hiába. Nem indul sebbe a holtnak. Álló felé, ez vagy az, gyilkosa hát nem ez, újra nem ez. Hát ki, riadföl Bárci sötétem, bozulatlan nem fejező vérsivét, ide a gyilkos párra, várnak a dönön szív, amikért, mindenki gyanús nekem, akiért. Jöjjenek, kutya, ifjú baráti, sorra beléptel sok darja. Fáj neki a hős vérében látni, és nem harc mezén eloklania. Erre se vérzik Bárci fia. Jöjjön az udvar, apraja nagyja. Jöjjön el Bárci a falu mind. Megfigyeltlen senki se hagyja. Kedves urára számba tekint, nem fogad a sebb könnyire megint. Jöjjön az anyja, hajadon húga. Künn a leány, bár messze sikolt, anyja reár, hogy öleli búva, mindenre nem éres, semmit aholt. Marad a tört vér, fekete folt.
jöjjön utolszor szép szeretője, titkos aránya, Kund Abigail. Jő, szeme villan, tavad a tőle, arca szobor lett, lába gyökér, s a sebből pirossal kutyog a vér, könnyese perdül, jaj, se hallik, csak odakap, hol fészkel az agy, iszonyú az, ami oda nyilomik. Döbbenet által a szív erre fagy. Lányom, az ifjú gyilkosa vagy. Kétszeri mondást lebűvölten hallgat el, aztán így remegyé. Bárci benőtt, én meg nem öltem. Tanom az én és minden serebét, hanem a tőr én adtam neki. Miért a szívem már hőszerelemre? Tudhatta, köztünk nem valagát. Unszol a szóval mégis igenre, mert ha nem, megöli magát. Enyelegve adáma tört, noszát. S vadul a sebből a tört kiragadja, szemszokakkal lángot lövel, katag és sír, és fennvillogtatva vércse visongással rohan el. Vetni kezett rá, senki sem nem. Odakült lekut az utcán, táncolni, dalolni sem szégye. De a fény, egyszer volt egy lány, aki csak úgy játszott a legénye, mint macska szokott az egérre.